A megújult iskola átadó ünnepséget már a megszépült tornateremben tartották a II. Rákóczi Ferenc gimnáziumban. Az intézményben jelenleg 300 diák tanul, közülük többen kiemelkedőek a sportban, kiváló eredményeket érnek el az emelt szintű érettségi vizsgákon, valamint a tanulók nagy része nyelvvizsgával ballag el a 12. osztályból. A nyári hónapokban az iskola korszerűsítése zajlott összesen 135 millió forintnyi támogatásból. Nem nagyon volt okunk panaszra, hiszen a fenntartónk igyekezett mindig a szükséges eszközöket számunkra biztosítani, így azt gondolom, hogy a színvonalas nevelőoktató munka mellett mindig biztosított volt a lehetőségekhez képest az optimális tanulási környezetnek a kialakítása is. Természetesen ez a nagy volumenű felújítás nagyon jókor jött, és úgy gondolom, hogy ezt is, mint a többi értékünket, meg fogjuk tudni majd őrizni. A fejlesztés egyik fontos része volt, hogy kialakították ezt a nyelvi labort. A tanterembe új számítógépeket vásároltak, amelyek egyaránt megkönnyítik a diákok és a pedagógusok hétköznapjait. Az oktatás korszerűsítése érdekében még számos beruházás megvalósult a Vásárosnaményi gimnáziumban. A Vásárosnaményi II. Rákóczi Ferenc gimnáziumban 135 millió forint értékben pályázati forrásból nagyon sokféle feladatot tudtunk ellátni, illetve megoldani. Többek között felújítottuk a tornatermet, a tornaterem falburkolatát, a tornaterem padlózatát, illetve nyilászáróinak cseréjét. Az egész épületben energetikai korszerűsítés valósult meg, kicseréltük a kazánokat. A tornateremmel szembeni részben külső nyilászáró csere történt meg. Az intézmény a Bereg, így a Vásárosnaményi járás egyetlen gimnáziuma. 1952 óta szolgálja a térség fiataljainak színvonalas képzését. A fejlesztések segítik a minőségi oktatást és nevelést, valamint megteremtik azt a lehetőséget, hogy minden településen adott legyen az iskolák modernkor igényeinek megfelelő 21. századi felszereltsége. Nagyon fontosnak tartom azt, nem csak mint egykori iskolaigazgató, mint egykori pedagógus, ugye ilyenkor az ember szíve még hevesebben ver, amikor belép egy megújult intézménybe. Láthatjuk, érezhetjük azt, hogy ilyenkor a gyerekek is mosolygósabbak, a pedagógusok is megnyugszanak, hiszen nagyon fontos minden alapkőletétel, de nagyon, annál is fontosabb, amikor egy projekt lezárul, amikor egy intézmény megújul, amikor a fűtési rendszere fölfrissül, amikor az energetikai szempontból megújulhatnak a tantermei és a külső felületek nyilászáró cserére is sor került. Tudjuk azt, hogy a tulajdon az mindig az önkormányzaté, ez adott. Ugyanakkor a fenntartó nem feltartó ebben az esetben sem, hanem igyekszik projektekkel fejleszteni, és az állagot, az intézmények, az épületek állagát is megúvni. A település polgármestere az ünnepségen egy újabb beruházást is bejelentett. 38 millió forintból megépül a Bereggi Judo Centrum. A sportágnak már komoly hagyománya van Vásárosnaményban.